Az eddigi 17 vállaláson felül még a bíróságokkal kapcsolatos szabályok módosítására is hajlandó a kormány, csak hogy megkapja az uniós forrásokat, írja a Politico. Közben Deutsch Tamás úgy látja, jó esély van a megállapodás aláírására. Balázs Péterrel beszélgetünk. Balázs Péter, korábbi külügyminiszter, tehát a vendégünk, jó estét kívánok, és amit az imént Stoll utcától hallottunk, arra hadd kapcsolódjak rögtön a beszélgetés végén, itt gyorsan megnyitottam az információkat, hogy mit lehet erről tudni. Az orosz rakéták a lublini vajdaságban lévő Rubiesov városánál csapódtak be az ukrán határ közvetlen közelében, és valóban eddig a lengyelek két halottról és néhány sebesültről tudnak. Nyilván a lengyel kormánynak ilyenkor ezzel dolga, feladata van, a NATO-nak van-e, és egyáltalán az, hogy a szomszédságban egy háború zajlik, az ennek fényében mennyire lephette meg a lengyeleket, hogy ennyire súlyos támadást kapnak? A lengyelek tudták, hogy milyen közel vannak a konfliktuszónához, hogyha ez így bebizonyosodik, akkor ez egy nagyon súlyos ügy, mert a NATO területét érte támadás, agresszió. Ha az oroszok nagyon sürgősen bocsánatot kérnek, és azt mondják, hogy nem oda akartunk lőni, elnézést kérünk, tévedtünk, elküldenek valamilyen főtisztet, aki rossz parancsot adott ki, és a többi, akkor a dolog itt lezárul. Reméljük, hogy ez lesz. Nem akartam én ezt szóba hozni, mert nem ez lett volna a témánk, de már az orosz-ukrán háború ilyen módon itt megjelent a mi beszélgetésünkben. Az, hogy Moszkva, miután elvesztette a herszoni régió egy jelentős részét és magát a megyeszékhelyet, erre egy Kijevet érő két napja tartó rakétatámadás sorozattal válaszol, ez a háborús logika része? Ez egyáltalán nem a háborús logika része, hogy a kérdésben a válasz, hogy itt nem szemben álló katonai erőkkel mérkőzik, hanem polgári lakosságot terrorizál ezekkel a bombázásokkal, infrastruktúrát rombol, hogy ne tudjanak világítani és fűteni, és látható, hogy az orosz válaszreakciók nagyon gyakran politikai eseményre reagálnak. Most világsajtóban olvastam én is, hogy a Zelenszkijnek a G20-akhoz intézett videóüzenete háborította föl az oroszokat, és akkor mérgükbe elkezdik Kijevet bombázni. Amiről pedig mi beszéltünk volna, a magyar kormány Brüsszellel kapcsolatos álláspontja, de ne menjünk igazán messzebb ettől a háborús logikától, mert a litván külügyminiszter például azzal vádolja a magyar külügyminisztert és a magyar kormányt, hogy az orosz érdekeket szolgálva az orosz érvrendszert használják rendszeresen Brüsszelben a helyi, az uniós érvek gyengítésére. Hát ezt egyszerű sajtóelemzéssel lehet bizonyítani, egymás mellé tenni orosz nyilatkozatokat, híreket és magyar nyilatkozatokat, híreket. Sajnos nagyon gyakran egyeznek. Azért azt kell látni, hogy ez egy közösség, tehát az euróatlanti közösség, az EU és a NATO, az túlnyomó részt ugyanazokból az államokból áll. Ezt a gyakorlati diplomáciában is tapasztaljuk. Ugyanazok a külügyminiszterek ülnek az Európai Unió külügyminiszteri tanácsába, és néhány kilométerre odébb, hogyha van egy NATO ülés, akkor ugyanazokkal találkozunk, plusz-minusz néhány. Ugye az európai semlegesek nincsenek bent a NATO-ban, USA és Kanada nincs bent az EU-ban, vagy Törökország, Norvégia, de ez egy közösség, egy értékközösség és egy érdek közösség. Tehát, hogyha sérülnek a biztonsági szempontok, akkor az EU-ban is valamilyen következményekkel jár. Például, hogyha a Svédországot és Finnországot akadályozzák abban, hogy belépjenek a NATO-ba saját szándékuk szerint, és ez a NATO-nak is érdekében állna, hogy két gazdag és jól fölfegyverzett ország csatlakozna, akkor annak az Európai Unióban is lehetnek következményei. Hát mint olyan németek jelezték is, hogy ennek lesznek következményei, mert hogyha ez pillanatokon belül nem történik meg, nem tudom, hogy ez szabtak-e határidőt, akkor nem fogják megszavazni a Magyarországnak járó vagy adható támogatásokat. Én nem láttam határidőt, de ez egy nagyon komoly figyelmeztetés. Van itt egy másik, a litván védelmi és külügyminiszter, a volt litván védelmi és külügyminiszter, aki most az Unióban dolgozik, és Brüsszelben mondta mindezt, azt állítja, hogy a magyar magatartás kezd elviselhetetlen lenni. És azt is hozzáteszi, megint csak az orosz narratíva kapcsán, hogy nem véletlen az, hogy Magyarország orosz narratívát használ.
Ugye a kezd elviselhetetlen lenni, az megint egy olyan üzenet, amit jó, ha értenek azok, akiknek szól. De ez kinek szól? Ez a brüsszeli adminisztrációnak szól, a brüsszeli külügyminisztereknek szól, akik ott összeülnek, vagy a magyar kormánynak? Én azt hiszem, hogy ez mindenkinek szól. Itt valami olyasmit érezhetünk ebből, hogy kezd betelni a pohár, és ha betelik, akkor kicsordul. Tehát egy darabig lehet vétózni, lehet egyedül szembe menni az összes többivel, mert ugye az Európai Unióban ez történt, a magyar kormány nagyon gyakran fölvállalt olyan szerepet, hogy megvétóz a globális minimumadót, megvétózza az afrikai, karib-tengeri és csendes-óceáni országokkal, a keretmegállapodás és nagyon sok mindent, ami tulajdonképpen nem bizonyítható a magyar érdek, hanem valamiféle politikai kötözködés. Azért hallottunk olyat a miniszterelnöktől, hogy a botot ő dugja a küllők közé. Na most, ha ebből kevés van és indokolt, az elfogadható, az rendben van, ha sok van, és fölbosszantja a partnereket, és ezzel akarja kicsikarni belőlük ezeket az uniós pénzeket, akkor nem biztos, hogy ez a legjobb eszköz. Viszont Szijjártó Péter azt mondja, hogy az uniós külügyminiszterekkel nem lehet tárgyilagos észérveken alapuló vitát folytatni. Úgy unblock, mind a 26-tal. Hát én ültem ebben a külügyminiszteri tanácsban, ez egy gyakori... Volt uniós biztos, tehát végigcsinálta azokat a folyamatokat is, amik előbb-utóbb oda vezetik az ügyet, hogy oda kerüljön. Hogy hát, megy ez? Ugye a külügyminiszteri tanács az egy gyakori tanács, havonta ülésezik. Nagyon jól ismerik egymást a külügyminiszterek, mert nem csak ott találkoznak, mint mondjuk a... hát mondjuk a mezőgazdasági miniszterek, más minisztereknek is vannak egyéb fórumaik, de a külügyminisztereknek nagyon sok van. Tehát találkoznak a NATO-ban, az Európa Tanácsban, különböző nemzetközi eseményeken. Ez egy klub, ahol szinte kívülről tudják, hogy ki mit fog mondani, és nagyon barátságos alapvetően a hangnem, mert kollégák vagyunk, ugyanazzal foglalkozunk, ugyanazokkal a partnerekkel találkozunk. Én azt hiszem, hogy ha valakinek ilyen benyomása van, akkor lehet, hogy ő egyedül áll valamelyik sarokban, és az összes többi vele szemben sorakozik. Jó, hát ő a villamos egyedül, és a többi troli, akkor rosszul érezheti magát. Viszont itt van ez a mondat is. Az utolsó reményét is elvesztettük, hogy bármikor is tárgyilagos és észérvekre alapuló racionális vitát folytassunk a háborúról és Európára gyakorolt hatásairól. Szintén Szijjártó Pétert idézem, ráadásul a külügyminiszterek tanácskozásának a szünetében mondta ezt a virológusnak. Angolok szokták mondani, hogy soha sem mondta, hogy soha. Nem szabad feladni a reményt, főleg egy diplomatának nem. Azt mondja Dajs Tamás, egy másik aspektusa ugyanennek a történetnek, hogy közel a megegyezés, gyakorlatilag minden vitáspontban megállapodott a magyar kormány és az Európai Unió illetékes szervei. Hát ez a bizottságra vonatkozik, az Európai Bizottságra, és ez csak az első lépés. Ugye nem ott dőlnek el a dolgok, ott csak az dől el, hogy milyen dossziét visz a bizottság tovább az uniós döntéshozatalban. Most az látszik, hogy egy minimax játékot játszik Magyarország és az Európai Unió egymással. Ugye Orbán Viktor azt próbálja, hogy mi az a maximum, ameddig ő elmehet ígéretekben, változásokban, igazságszolgáltatás, közbeszerzés és egyéb ügyekben, amitől még nem inog meg a rendszere. Mert az egész rendszere egy bizonyos elosztási mechanizmusra épült, jön az EU pénz, azt ő csatornázza kénye kedve szerint. Na most, ha túl sok engedményt tesz, akkor lehet, hogy ez a rendszer valahol elkezd mozogni, kiukad, tehát ő próbál addig elmenni. Az Európai Bizottság, amely majd tovább viszi ezt a bizonyos egyességet, azt nézi, hogy mikor éri el azt a minimumot, amitől a tagállamok, elsősorban a tagállamok, azután az Európai Parlament elhiszi, hogy a 12 éve épülő NER rendszer, Fidesz rendszer most egy csapásra megváltozik, és együttműködő, képlékeny, demokratikus, átlátható, követhető lesz. Hát erről folynak most az egyeztetések. Valóban úgy tűnik, hogy nincsenek messze valamiféle kompromisszumtól, de utána jön majd az igazi döntés, hogy a tagállamok ezt így lenyelik-e, és hajlandók-e, és itt kezdődik el tulajdonképpen a döntéshozatal prognosztizálása, hogy hányan lesznek kemények,
és ragaszkodnak a feltételekhez. Lásd német vagy litván vélemény, így van. Idéztünk. Hányan állnak az Orbán kormány mellé, valamilyen okból, talán azért, hogy holnap ő rájuk is sor kerülhet, és utána a többiek majd hova fognak felsorakozni, ez egy nagyon izgalmas találgatás, lehet prognózisokat készíteni. Visszakanyarodva ahhoz, amit elkezdtünk, mert hogy ez egy egészen friss hír volt, a híradó alatt érkezett, hogy rakéta támadás érte Lengyelországot, és két ember meghalt. Itt két rakétáról van szó, nagyon gyors reakciókat látunk a világban. Tehát most érkezett itt a friss hír, hogy összehívtak a biztonsági tanács rendkívüli ülését. Ez egy elég gyors reakció, az ENSZ nem szokott ilyen gyorsan mozdulni. Tudjuk, hogy a lengyel kormány ülésezik, és arról is kaptunk hírt, hogy a magyar kormány is azonnal reagál erre. A magyar külügynek van ezzel dolga? Természetesen van. Ugye, hogyha magát az esetet egy vegytiszta elemzésben nézzük, akkor ez mozgásba hozza a NATO 5. cikkét, washingtoni szerződés 5. cikkét, amely azt mondja, hogy ha bármely ország területét agresszió éri, akkor az összes NATO tagállam felsorakozik, és együtt védjük meg. Na most ezért mondtam, én is itt ebben a stúdióban pár perccel a adás kezdete előtt hallottam a hírt, hogy ha Oroszország gyorsan bocsánatot kér, és gyorsan kitalál valami elfogadható magyarázatot, akkor a dolog itt leállhat. Reméljük, én nagyon remélem, hogy ez történik. Van itt másfajta kimenet, ami lehetséges? Hát, kell erre a NATO-nak katonailag válaszolni, hogyha az oroszok mondjuk hallgatnak? Hát föltéve, de meg nem engedve, hogyha Oroszország meg akarta támadni Lengyelországot, és ezt folytatja, akkor az háború. Tehát az egy nagyon súlyos helyzet. Mondom, remélem, ez kevéssé valószínű, ugye? Ez kevéssé valószínű. Tehát ekkora őrültséget nem követel, reméljük. Ahogy a külügynek van-e dolga, persze, hogy van. A külügynek ilyenkor az a dolga, hogy a világ összes reakcióját villámgyorsan szedje össze, és akivel jó, bizalmas beszélő viszonyban van, azonnal kezdjenek el telefonálni, hogy hol, hogyan látják ezt a helyzetet, hogyan elemzik. És biztos, hogy itt pillanatok alatt NATO egyeztetésekre is sor kerül. Balázs Péter egyetemi tanár, korábbi külügyminiszter volt a vendégünk. Köszönöm szépen. Köszönöm én is.